Szemcse arról tanúskodik, hogy tökéletlen az égés, és ha tökéletlen az égés, akkor nem lehet elég nagy teljesítményt kiszedni a rendszerből. Tehát a Banks Power dízel motorjai abszolút minden koromjelenség nélkül dolgoznak a versenypályán, iszonyatosan mennek, és annyira tökéletes az égés, vagy annyira finomra van hangolva az egész motor, hogy gyakorlatilag majdnem fizikailag magasabbra tudnak forogni, mint amit a dízel technológia megenged. Ezek a dízel motorok 6500-at tudnak forogni. Normál, tökéletlen égéssel, hogy egész egyszerűen a gázolaj nem tud olyan gyors szekvenciában öngyulladni, hogy 6500-es fordulót tud elversenyelni egy dízel motorra. Viszont a Banks Power ezt megcsinálja nagyon keményen. Nem csak burnout volt, hanem már guminyomás állítás és minden. Ilyenkor persze célszerű játszani vele, ráadásul úgy, hogy célszerű mondjuk tudni a guminak a jellegét, a gumikeveréket, nem akarok sípolni. Egy kicsit túl sok gáz, M3 misztikusság. Na nézzük, milyen benne. Hát bizony, 129.2 a 131.800.